Jó napot kívánok! Kívánok, szeretettel köszöntöm a sajtó megjelen képviselőit, köszönjük, hogy elfogadták a meghívásunkat. Engedjék meg, hogy bemutassam a vendégeinket, mellettem jobbra ül Dávid Ilona, a MÁV ZRT elnök vezérigazgatója és a GESEV elnöke, mellettem Ungvári Csaba, a MÁV Start ZRT vezérigazgatója, mellette Skála János, a GESEV vezérigazgató helyettese, és Kövesdi Szilárd balra mellettem, aki a GESEV vezérigazgatója, és itt van köztünk természetesen Bármilyen Attila, a MÁV csoport humán vezetője. Köszönjük, hogy eljöttek még egyszer. Nagyon jelentős nap ez a magyar vasutas társadalom életében, hiszen egy nagyon régi keletű konfliktus lezárásának az egyik komoly részletéhez jutottunk el ma. Bizonyára emlékszik mindenki, aki itt van, hogy 2005 és 2007 között a Magyar Államvasutak utól, még akkor mondhatjuk, hogy szocialista nagyvállalatát átalakította az akkori kormányzat és vezetés, tevékenységenként leányvállalatokat hoztak, fő tevékenységenként leányvállalatokat hoztak létre. Az egy cégből 5 nagy vállalat jött létre, 5 nagy társaság, és az akkori vezetéssel egy olyan megállapodás született előzetesen, a vasutas társadalom ennek az átalakításnak nem fekszik elébe, hanem legalább hallgatólagosan eltűri azt, de ha netán még aktívan segíti, akkor ennek a következménye az, hogy a vasutasság egy komoly, egyszeri jutalmat kaphat, aminek a forrása a privatizációs árbevétel volt, a forrás. Most, amikor a munka elvégzésre került, akkor az akkori kormány és vezetés letagadta korábbi ígéretét, illetve a megállapodást, mert nem egy ígéretről, hanem egy megállapodásról volt szó, és galád módon a vasutas társadalmat meghazudtolta, és azt a kijelentést tette, és azt a következményt juttatta osztályrészünk, hogy nem fizette ki a kiérdemelt teljesítményproduktum eredményét. És meg kell mondanom, hogy az Orbán kormány volt az, amelyik hivatalba lépését követően nem sokkal fölvállalta a korábbi kormány által megkötött megállapodás anyagi következményeit, nagyon korrektül, hiszen persze akkor ők is jelen voltak az országban, mint ellenzéki erő, és láthatták az akkori dolgok folyását, és a jelenlegi kormányfő Orbán Viktor azon az állásponton volt, hogy igenis ez a megállapodás létrejött, és ezért a vasutas társadalmat megilleti az ott meg dolgozott teljesítményért ez az egyszerű jutalom. Ennek megfelelően kormánydöntés született. A kormánydöntés úgy szólt, hogy 3 részletben fizeti ki a Magyar Államvasutak az egyszerű javadalmazást a vasutas érintett munkavállalóknak. Tavaly 1 milliárdot, az idén 2 milliárdot, és a 5 milliárdból még jövőre is marad, jövő karácsonyra is 2 milliárd forint, amelynek a folyósítására a kormány már abban kötelezettséget vállalt, hogy a most elfogadott költségvetésben szerepel ez az egyszerű kiadás. A vasutas társadalom sokra értékeli ezt, sokra értékeli, hogy a MÁV vezetése is, a jelenlegi vezetése is nagyon együttműködő volt és konstruktív ennek a mai aktusnak a létrejöttében, és abban konstruktív volt, hogy a vasutas társadalom karácsonyfája alá egy tisztes lehetőség kerüljön, amellyel a család karácsonyi melegét picit föl lehet teríteni. Ezért köszönetet szeretnék mondani a vezérigazgatóasszonynak és a munkatársainak, akik ebben együttműködőek voltak, és ha megengedik, akkor át is adnám a szót Dávid Ilona elnök vezérigazgatóasszonynak. Köszönöm szépen, és először is elnök urat szeretném üdvözölni.
és megköszönni neki a meghívását, hiszen az előzményeket, ahogy áttekintettük, látjuk azt, hogy a legfőbb szereplője a VDS Szolidaritás volt ennek az ügynek, akivel a kormány a tavalyi év novemberében megállapodott, és ennek folyamányaként készítettük elő közösen azt a megállapodást, amelyet most írunk alá, ami azt tartalmazza, a főszámokat elmondtuk, hogy 2 milliárd forint az, amelyet pénzügyi ösztönzőként fogunk a vasutasoknak kifizetni, viszont számokra lefordítva ez azt jelenti, hogy a MÁV csoport esetében 30 ezer vasutas kap nettó 32 ezer forintot idén a karácsonyfája alá, és az idei évben különös figyelmet kellett arra is fordítanunk, hogy 2011 év folyamán vannak olyan vasutas dolgozók, akik munkajogi utódlás kapcsán a MÁV-tól a Gyesebb Zrt-hez kerültek, és természetesen nekik is jár ez a pénz, ezért bővítettük ki ezt a kört, most decemberben egy újabb kormányhatározattal annak érdekében, hogy minden vasutas dolgozó egyaránt részesülhessen ebből a pénzügyi ösztönzőből, ami azt gondolom, hogy nagyon fontos mindenkinek. A MÁV vezetésének is, természetesen ugyanúgy, mint a kormánynak is nagyon fontos, hogy a vasúti ágazat az kiemelten prioritásként legyen kezelve, azonban az utasaink a legfontosabbak. Azért, hogy minél magasabb szintű szolgáltatást tudjunk nyújtani, nekünk elkötelezett, jól képzett munkájukat fegyelmezetten végző vasutasokra van szükségünk. Ezért mi mindent elkövetünk annak érdekében, hogy a vasutasokért kiálljunk, és nagyon jó partnerek találtunk ebben egymással a szakszervezetekkel, hiszen folyamatosan, közösen együtt tárgyalva tesszük meg azokat a lépéseket, amellyel javítani tudunk az ő helyzetükön is. Úgyhogy jelen megállapodás is azt tükrözi, hogy kiszélesítettük ezt a megállapodást, mindenki fontos számunkra, és annak érdekében, hogy minél gyorsabban a vasutas családokhoz juthasson ez a pénz, a mai aláírásunkat követően a MÁV Zrt. És a MÁV leányvállalatok, valamint a Gyesebb Zrt. Ezt a pénzt át is utalja a vasutas családok számára, és mi ezzel szeretnénk áldott békés karácsonyi ünnepeket kívánni, és boldog új évet minden vasutasnak. Nagyon szépen köszönöm, vezérigazgató úrnak, valami kiegészítőt kívántok-e? Minden elhangzott, köszönöm. Jó, amennyiben nincs, akkor a sajtóképviselői a szó. Parancsoljanak, van-e valakinek kérdése észrevétele? Amennyiben nincs, akkor annak a megtisztelő kötelességünknek teszünk eleget, hogy itt önök előtt aláírjuk ezt a megállapodást. Köszönöm szépen.
hiszem, hogy így, hogy mindenki rendelkezik egy érvényes aláírás példány alap, aláírási procedúrát is lezártuk. Ha nincs továbbra sem kérdés a sajtó tisztelt képviselőitől, akkor nagyon köszönjük, hogy eljöttek hozzá. Minden jó köszönöm. Biztos lehetős, köszönöm.